Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért akarta a fizika összehozni a mikro- és makrovilág törvényeit? Üdvözöllek a Nettanár csatornán, a mai napon arról beszélünk, hogyan fér meg egy fedél alatt a parányi részecskék világa és a téridő grandiózus színpada. Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzelj el egy várost, ahol két polgármester irányít. Az egyik csak az utcák közelében mozog, ügyel az úthibákra, a járdaszegélyre, a lámpák ritmusára. A másik helikopterből nézi a várost, forgalmi minták, hidak teherbírása, a domborzat és az időjárás. Mindkettő igazat mond a maga nézőpontjából, mégis könnyen összekülönböznek. Ilyen a modern fizika is. Közelről a kvantumvilág szabályai működnek, valószínűségek, ugrások, hullámszerű viselkedés. Nagy léptékben a téridő geometriája dönt, tömegek görbítik a teret, és ebből lesz a gravitáció. A gond ott kezdődik, amikor a kettőt egyszerre kellene használnunk, például nagyon sűrű, nagyon kicsi, mégis nagyon nehéz helyeken. Miért fontos ez bárkinek, aki épp nem gyorsít részecskéket a pincében? Azért, mert a világ nagy kérdései ilyen határhelyzetekben lapulnak. A fekete lyuk belsejében, igen, jól hallottad, a fekete lyuk belsejében a téridő annyira meggörbül, hogy a két polgármester szabályrendszere egymásnak feszül. Az ősrobbanás kezdetén ugyanez történik, elképzelhetetlenül sűrű állapot, ahol a valószínűséggel játszó kvantum és a geometriával beszélő gravitáció egyszerre kér szót. Ha ilyenkor két, egymástól független szabályfüzetet lapozgatunk, óhatatlanul ellentmondásokba futunk. Egy kicsit közelebb megyek. A részecske fizika sokáig pontszerű szereplőkkel dolgozott. Mintha minden elemi részecske egy apró tűszúrás lenne a téridő szövetén. Közelítsd meg a tűszúrást a végtelenségig, és a számítások vadul növekvő mennyiségeket dobnak ki. Olyan, mintha egy zenelejátszót a leghangosabb állás fölé tekernél, torzítás, zúgás, semmi értelmes dallam. A fizikusok kidolgoztak trükköket, hogy ezt megfékezzék, és sok területen ez működik is, a hétköznapi kísérletek pontosságát látva ez tényleg diadal. De a legszélsőségesebb kérdések, fekete lyukak, világegyetem kezdete továbbra is kicsúsznak a kezeink közül. Itt lép be a húrkép, amelynek az alapötlete elsőre meghökkentően egyszerű. Mi lenne, ha a szereplők nem pontok lennének, hanem parányi, rezgő húrdarabok? Nem gumik, nem gitárhúrok a hétköznapi értelemben, hanem elképzelhetetlenül kicsi, mégis kiterjedt objektumok. Ha egy pontot közelről vizsgálsz, nincs mire fókuszálni, bármeddig nagyíthatsz, mindig pont marad. Egy húrnak viszont van hossza, és rezgései vannak. Ezek a rezgések külön-külön úgy viselkednek, mintha különféle részecskék lennének. Egy rezgés mintára azt mondod, hogy ez olyan, mint egy elektron, egy másik mintára azt, hogy ez a fény részecskéjére emlékeztet, és van olyan rezgés minta is, amelyik pontosan úgy viselkedik, mint a gravitáció hírvivője. Vagyis a dallam maga a részecske. Miért gyógyít ez meg végteleneket? Mert amikor két pont találkozását próbálod leírni, a matematikában gyakran végtelenül kicsi, mégis végtelenül erős kölcsönhatások jelennek meg. Ha viszont két húr találkozik, ők felületük mentén szimulnak egymáshoz, nem tűszúrások találkozása történik, hanem apró felületek játéka. Ez a finom átlagolás sokszor megfékezi a számítások elszabadulását. Olyan ez, mint amikor porcukrot szórsz a kávéra, a kesernyés csúcsokat elkeni, az ital mégis kávé marad. A másik nagy vonzerő az egységesség. A kvantumvilág és a gravitáció, ez a két polgármester, itt közös tárgyalóasztalhoz ül. A húrok rezgéseiből nem lehet kihagyni a téridő finom rezdüléseit, és fordítva, a téridő görbülete visszahat a húrok mozgására. Olyan ez, mint egy tánc, ahol a parkett nem csak alátámaszt, hanem együtt is ring a táncosokkal. Ebből születik a remény, hogy a mikro- és makrovilág nyelvét egyetlen nyelvtamba foglalhatjuk. De ne hidd, hogy csupán elvont szépség hajtja ezt a programot.
A tudásnak sajátos szokása, hogy a legmélyebb kérdésekre adott válaszok mellékesen kézzelfogható dolgokat is hoznak. Amikor a kvantumvilág furcsaságait megértettük, megszülettek az elektronikai csodák. Amikor a téridő geometriáját komolyan vettük, műholdas navigáció vált pontosabbá. Ha egyszer igazán megértjük, hogyan beszél egymással a parányi és a hatalmas, új technológiák is kinőhetnek ebből. Nem tudjuk előre, mi lesz ez, pontosabb órák. Biztonságosabb kommunikáció. Új energiaforrások. A történelem azt súgja, a mély elméletek szeretik meglepni a hétköznapokat. Persze a józan kéte is része a tudománynak. A húrkép nem holnap reggelre ad kézzelfogható, minden részletében ellenőrzött választ. Azt viszont kínálja, hogy a legmakacsabb ellentmondásokat, például a fekete lyukak és a kvantuminformáció kérdését új fogalmakkal közelítsük meg. Ha a világ legviharosabb kereszteződésén balesetek történnek, két dolgot tehetsz: többet vitatkozol a szabályok értelmezésén, vagy áttervezed a csomópontot. A húrelmélet az utóbbit kísérli meg, nem a régi pontszereplők szabályait javítgatja, hanem új szereposztást hirdet. Felmerül a kérdés, miért pont húrok? Miért nem pici membránok, buborékok vagy más, fantáziadús objektumok? A válasz részben praktikus. A húrok matematikája, bár első hallásra ijesztő, sok szállal kapcsolódik olyan kétdimenziós elméletekhez, amelyeket meglepően jól tudunk kezelni. Ha van egy szilárd kapaszkodó, amellyel a legvadabb kérdéseket is megfoghatjuk, érdemes azt megragadni. A húrok azért különlegesek, mert a saját felületi világuk, a húr által söpört felület rengeteg szimmetriát rejt. Ezek a szimmetriák nem cicomák, olyanok, mint a zongora billentyűi, amelyek segítenek dallammá rendezni a hangokat. Van még egy szelíd, de fontos üzenet: a természet néha azt kéri tőlünk, hogy visszafogjuk a makacságunkat. Ha a legapróbb léptéken a világ nem pontokkal, hanem finom szálakkal írható le, az nem a képzelet gyengesége, hanem a valóság erénye. A pont tökéletesen merev, a húr rugalmas. A pont hallgat, a húr énekel. A pontnál végtelenbe szaladnak a kérdőjelek, a húrnál dallammá szerveződnek. És bár ez költőien hangzik, a lényeg prózai, jogszámításaink lesznek átláthatóbb logikával. Hogy mindezt hogyan lehet szisztematikusan felépíteni, az már a módszertan kérdése. Ha a város hasonlatnál maradunk, a közeli és a távoli polgármestert közös térképre kell ültetni. Ez azt jelenti, hogy olyan nyelvet kell találnunk, amelyen a rezgőparány és a hajlótér ugyanúgy megszólal. Egy jó nyelv nem csak szép, hanem takarékos is, kevés alapszabályból sok jelenséget magyaráz. A húrok világában ez a takarékosság abban áll, hogy a részecskék, a kölcsönhatások, sőt a gravitáció is ugyanannak a rezgéskészletnek a különböző hangjai. Ha ez igaz, akkor nem foltozunk többé, hanem közös alapból vezetjük le a jelenségeket. A legfontosabb gondolatot így lehet egy mondatba sűríteni: a fizika nem két könyv közé szorult iskola, hanem egyetlen regény, amelyet két szerző kezdett el, a kvantum és a gravitáció, és most rajtunk a sor, hogy a fejezeteket összefűzzük. Ehhez bátorság kell, mert néha a megszokott fogalmakat is el kell engedni. De aki egyszer megérzi, milyen felszabadító, amikor két nyelv helyett egy közös nyelvtan szól, az nem akar visszafordulni. És még valami, baráti útravalóként, ha legközelebb azt hallod, hogy a világ legapróbb építőkövei nem pöttyök, hanem rezgő szálak, ne azt kérdezd először, hogy ez most divatos ötlete, hanem azt, hogy mit old meg, amit eddig nem tudtunk megoldani. A jó fizika nem hangzatos jelződben erős, hanem abban, hogy természetesen válaszolja meg a makacs kérdéseket. A mikro és a makro közös beszélgetéséhez pedig pont erre van szükség. Mi az a világlap, és miért pont a felület számít? A húr nem pöttyként utazik a téridőben, hanem mint egy parányi szál, amely a mozgása közben vékony fátylat, egy felületet húz maga után, ezt hívjuk világlapnak, és ettől áll össze a történet. Képzeld el, hogy egy szappanfilm leheletnyi hártyája kifeszül két drótkarika között. A hártya mindig a lehető legkisebb felületet keresi, ha megzökken, visszarendeződik, mert úgy lesz a legstabilabb.
A húrelmélet alapképe ehhez hasonló. A parányi húr miközben halad, nem pontszerű csíkot, hanem egy leheletvékony, selyemfüggönyt söpör ki maga után a téridőben. Ezen a függönyön, a világlapon zajlik a fizika. A szabály pedig egyszerű és elegáns, a természet azt szereti, amikor ez a felület bizonyos értelemben a legsimább, a legtakarékosabb. Ahelyett, hogy pontok találkozását és szétrebbenését néznénk, felületek alakját, fodrozódását és összeolvadását figyeljük. Miért jobb a felület, mint a pont? A pontnál minden egyetlen helyre koncentrálódik. Ha két pont összekoccan, a matematikában gyakran határtalan mennyiségek bukkannak fel. A felület ezzel szemben elkeni a találkozást, a húrdarabok érintkezése nem tűszúrás, hanem finom érintkezési sáv. Ez a felületi udvariasság csillapítja a végtelenre törő kifejezéseket. Olyan, mintha a hegyes kavicsot sima kavicsá csiszolnánk, még kő marad, de nem vág bele a tenyerünkbe. A világlap szépsége azonban nem csak a simaságban rejlik, hanem a szabadságban is. Egy felületet rengeteg módon paraméterezhetsz, választhatsz rajta rácsot, koordinátát, sűrű vagy ritka osztást, de a fizikai jelenség ettől nem változik. Ezt a tulajdonságot a fizikusok újraszámozási szabadságnak hívják. Jelentése mindegy, hogyan címkézed a felület pontjait, ha ugyanaz a fácsol marad. Ez a szabadság nem trükk, hanem kincs, ha egy leírásban ennyi fölösleges díszítés van, akkor olyan nyelvtant keresünk, amelyik ezeket lehántja, és megmutatja a lényegi mintát. Kétdimenziós világszínpadon dolgozunk, mert a világlap két kiterjedéssel bír, az egyik a húr hossza mentén fut, a másik az idő múlását követi. A kétdimenziós világ pedig különleges, itt különösen gazdag a méretfüggetlen szimmetria. Levegősebb néven ezt konform szimmetriának mondjuk, a jelenség lényege, hogy a felületet nyújthatod, zsugoríthatod, görbítheted úgy, hogy a helyi szögek megmaradjanak, és mégis ugyanazt a fizikát kapod. Ez a szögmegőrző bűvésztrükk teszi a világlapot hihetetlenül jól kezelhetővé. Olyan ez, mint amikor egy térképet nagyítasz, a házak nőnek a papíron, de az utcák találkozási szögei változatlanok, tehát az útvonalterv érintetlen. A sok szimmetria nem dísz. A szimmetria szabályokat, megmaradó mennyiségeket és ellenőrizhető következményeket ad. A világlap konform szimmetriái összefonódnak egy mélyebb algebrai szerkezetté, amely megmondja, hogyan lehet következetesen szereposztani a világlapon felbukkanó mezőket, hullámokat, rezgéseket. Egy-egy ilyen szimmetria olyan, mint a kottán a kulcs, kijelöli, hol van a C, mennyit ér egy hanglépés, és melyik hang melyik vonalra kerül. A felületi fizika így válik kottaolvasássá, a jelenségek nem véletlen szösszenetek, hanem kórus, ahol minden szólamnak megvan a helye. És itt jön a húros ötlet egyik legszebb hozadéka. Ha a világlap szabályai ennyire kötöttek, akkor nem szeszély kérdése, hogy milyen részecskék jelennek meg a téridőben. A húr különböző rezgés mintái a világlapon különböző szólamokként látszanak, és ezek a szólamokként a nagyvilágban részecskéknek felelnek meg. Van olyan mintázat, amelyik úgy viselkedik, mint a fény hordozója, van olyan, amelyik az anyag ismert elemeit utánozza, és van egy különösen érdekes rezgés, amelyik a téridő finom fodrozódásait közvetíti. Ez az, ami a gravitációt beépítetten hozza. Nem kell külön hozzácsapni, a világlap belső rendje kényszeríti ki. Ez olyan, mintha a szimmetria maga írná meg a szereposztást, ha van kórus, kell hozzá basszus, alt, tenör, és bizony kell egy szólista is, aki a téridő dallamát viszi. A kétdimenziós világ másik ajándéka az, hogy a szabályai nagyon gyakran kiszámíthatók. Vannak elsődleges szereplők, amelyek nem bonthatók tovább, ezek az alaphangok. És vannak leszármazottak, amelyek ezekből épülnek fel, mint amikor egy dallamból akkordok, majd teljes harmóniák születnek. A világlapon futó történet tehát nem össze-vissza rögtönzés, hanem egy jól strukturált zenei forma. A matematikai részletek bonyolultak lehetnének, de a lényeg emberi, ha ismered a felület szimmetriáit, és tudod, hogyan viselkednek az alaphangok, akkor a teljes darabot is meg tudod komponálni. Mondok egy hétköznapi példát.
Ha megfújsz egy üveget, más hangot ad, mintha a szélvédő repedését pengeted. A forma, a méret, a feszültség mind számít. A húr esetében a forma a világlapon kódolt, a feszültség az, ahogyan a felület a lehető legtakarékosabb állapotát keresi, a hang pedig az a rezgés minta, amelyik a nagyvilágban részecskeként jelenik meg. Mikor kettő húr találkozik és kicserél valamit, a világlapon ez úgy látszik, mintha két szappanhártya összeérne, rövid ideig közös nyakat alkotna, majd szétválna. Nem kell külön parancsot adni a kölcsönhatásnak, a felület maga játsza le az eseményt. A nyelvtani takarékosság itt csúcsra jár. Régebbi leírásokban sokszor kézzel toldottuk be a kölcsönhatásokat, megmondtuk, hogy a pontszerű szereplők mikor és hogyan találkozhatnak. A világlapon a találkozás a felület természetes átrendeződése. Olyan, mint amikor egy gumilepedőt két helyen megbökünk, a lepedő nem kér útmutatót, magától veszi fel az új alakot. Ez a szemlélet nem csak szebb, hanem következetesebb is, kevesebb az önkény, több a kényszerítő logika. Van azonban egy finom, de fontos próbakő, a következetesség néha kikényszerít furcsa számokat is. A világlap kvantumos szabályainak belső ellentmondásai csak bizonyos téridő dimenziószám mellett csillapodnak el. A tanulság leegyszerűsítve ez, ha azt akarjuk, hogy a világlap szimmetriái ne törjenek el a kvantumos hullámzás alatt, akkor a téridő kiterjedéseinek száma nem lehet akármi. Az egyik családnál ez 26, a realisztikusabbnál 10. Először ez meghökkentőnek hat, mintha a természet egy rejtett, színpadi előírást adna, de valójában azt üzeni, a szimmetria nagy úr, és néha többet követel, mint amit elsőre adnánk neki. A jó hír, a plusz kiterjedések össze is göngyölődhetnek, annyira picire, hogy a hétköznap sétálva nem botlunk beléjük. Olyasmi ez, mint amikor egy kertislag oldalán látod a hosszanti irányt és a körkörös körbefutást messziről csak a hossz tűnik fel, a körbefutás rejtve marad. Egy pillanatra térjünk vissza, miért működik ez ilyen jól? Kérdéshez. A válasz az, hogy a kétdimenziós felületi fizika szimmetriái kőkemény könyvelők. Nem engedik a zavaros számlákat, előírják, milyen legyen a vitathatatlan energiamérleg a világlapon, hogyan álljon össze több szereplő találkozása, és hogyan maradjon következetes a történet, ha nagyításban vizsgáljuk. Ebből a szigorúságból születik a megbízhatóság, amikor a felület magától adja a kölcsönhatást, és a szimmetria magától szabkorlátokat, kevesebb tér marad a bizonytalanságnak. Mindez nem jelenti azt, hogy kész a világ végefogású válasz. A világlapkép egy keret, amelyben egy sor makacs ellentmondás megszelídíthető, és ahol a gravitáció nem vendég, hanem házigazda. A fizikus számára ez olyan, mint jó hangolás után kézbe venni a hangszert, ugyanazt a dallamot játsza, de most tisztán szól, és a hamis felhangok eltűnnek. A hallgatónak pedig azt üzeni, nem kell félnünk a felületektől és a szimmetriáktól. Ezek nem elvont kőbe vésett táblák, hanem hétköznapi józan ész, csak kétdimenziós nyelven. Végül egy kicsi, mosolygós kép, ha a pont a szúrós kérdés, akkor a világlap a sejmes válasz. A pont mindent egyetlen tűhegyre présel, a világlap szétosztja a terhet. A pont túlfeszíti a húrt, a világlap visszaénekli a dallamot. És amikor azt kérdezzük, miért pont a felület számít, megengedhetünk magunknak egy egyszerű feleletet, mert a természet szereti a leggazdaságosabb megoldásokat, és a felület a takarékosság költészete. Hogyan lesznek a húr rezgéseiből a részecskék és a kölcsönhatások? A húrparányi szál, amelynek minden rezdülése egy-egy hang, és ezeket a hangokat a nagyvilág részecskékként hallja. Képzeld el a legvékonyabb gitárhúrt, amit valaha láttál. Ha finoman pengeted, magas hang szólal meg, ha erősebben, gazdagabb, összetettebb felhangok jönnek elő. A húrelmélet képe hasonló, csak itt a hang nem a fülethez jut el, hanem a természet reagál rá, a különböző rezgésminták kívül, a téridőben különböző részecskékként jelennek meg. Egy mintázat úgy viselkedik, mint a fény hordozója, egy másik mintázat az anyag részecskéire emlékeztet, és van egy nagyon különleges rezgés, amely a téridő finom fodrozódásait közvetíti, ez a gravitáció hírvivője.
Nem kell külön felkérni, benne van a húr dallamkészletében. Mitől lesz tömege egy ilyen hangnak? Attól, hogy a rezgés energiát hordoz. A természet egyik legszebb felismerése, hogy az energia és a tömeg egy híd két oldala, minél több a rezgési energia, annál nehezebb a kint megjelenő részecske. Az alafhangok gyakran könnyűek, a magasabb felhangok súlyosabbak. Mint amikor egy hintát egyre nagyobb lendülettel hajtasz, ugyanaz az eszköz, de a mozgás intenzitása mindent megváltoztat. Kétféle húr szerepel a történetben, nyílt és zárt. A nyílt húrnak két vége van, mint egy miniatűr zsinórnak. Ezek a végek úgy viselkednek, mintha villamosan érzékenyek lennének, a külvilágban ebből lesznek a kölcsönhatásokat közvetítő mezők, például a fényhez hasonló szereplők. A zárt húr viszont gyűrű, nincs vége, csak körbe-körbe fut. A zárt gyűrű rezgés készletében szinte kódoltan megjelenik egy spinkettő jellegű, súlytalan hang, ez az, amelyik a téridő görbülésének hordozója. Magyarul, ha elfogadod a zárt húrt, a gravitációt ajándékba kapod vele. Ez nem toldalék, hanem a szerkezet velejárója. Hogyan beszélgetnek egymással a részecskék? A húrvilágban a kölcsönhatás nem külön utasítás, hanem természetes átmenet. Két húr összefuthat, majd egyesülhet, egy húr szétszakadhat kettővé, egy gyűrű hozzáérhet egy nyílt húrhoz, és átrendeződhet a mintázat. A világlap az a leheletvékony felület, amelyet a mozgó húr söpör ki, ilyenkor egyszerűen más alakot vesz fel. Mint két szappanhártya, amelyek rövid időre közös nyakat alkotnak, majd külön utat választanak. A valószínűség, hogy ez megtörténik, egyetlen finom gomb állásán múlik, amely azt méri, mennyire szeretnek a húrok hasadni vagy összeforni. Elegáns takarékosság, egyetlen elv sokféle találkozást ír le. A rezgések karakterét a húr geometriája és feszültsége adja. Rögtön két fontos következmény bukkan elő. Először a részecskék belső pörgése, amit forgási jellegnek is mondhatunk, nem varázsszó, hanem a húr rezgési mintájának tulajdonsága. Vannak teljes pörgésűek és fél pörgésűek, ez a különbség mélyen meghatározza, ki hogyan lép kölcsönhatásba. Másodszor a húr feszültsége kijelöl egy természetes mércét. Olyan, mint egy hangszer húrján a behangolás, más feszítés, más hengző. A természet itt nem végtelen menüből választ, hanem egy jól definiált skálán mozog. Felmerül egy kényes részlet, vajon minden ilyen rezgés szalonképes? A tapasztalat szerint nem. Létezik olyan húrkép, amelyben egy zavaró, instabil hang is felbukkan, ami azt jelzi, hogy a rendszer kényelmetlen helyen ül a potenciálhegyen. Ezt a kényelmetlenséget egy mélyebb rend szünteti meg, a szuperszimmetria. Ennek lényege röviden az, hogy a teljes és a fél pörgésű szereplők párban táncolnak, és egymást kiegyensúlyozzák. A végeredmény rendezettebb, stabilabb koncert, eltűnnek a hamis felhangok, megmaradnak a tiszta szólamok, amelyekből a világunk épülhet. Mit jelent mindez hétköznapi fejjel? Azt, hogy a részecske nem apró golyó, amelyet mikroszkóppal vadászunk, hanem egy zeneszó, amelyet a természet hangszere, a húr játszik le. Ha messziről hallod, nem látod a hangszert, csak a dallamot, a laborban mi is így járunk, a részecskedetektor a hangot rögzíti. A különböző dallamok különböző mintákat hagynak a műszereinken, és ezekből következtetünk a hangszer rezgéseire. A húrelmélet azt ígéri, hogy a hangszerek családja nem véletlenszerű, hanem egy egységes hangrendszer szabályait követi. És a geometria? Nem kívülről jön, hanem beleíródik a műbe. A zárt húrok különleges szólamai olyan mezőket hoznak, amelyek a téridő alakját írják le, hogyan görbül, hogyan hullámzik, hogyan visz át információt. A nyílt húrok végpontjai pedig természetükből fakadóan úgy viselkednek, mintha vezetékekre kötnénk őket, ebből lesz az a fajta kölcsönhatás, amelyet a mindennapokban fényként, elektromos jelenségként, sőt az anyag szerkezeteként ismerünk. Két világ, egy kotta. Végül egy kis gondolatkísérlet. Fogj egy ugrókötelet és pengetni kezd, először egy szép, sima hullám fut végig rajta. Ez az alafang.
Aztán próbálj gyors, bonyolult rángásokat, a kötél több dudorral válaszol. Ezek a felhangok. Ha elképzeled ugyanezt elképzelhetetlenül kicsiben, és belegondolsz, hogy a dudorok energiát hordoznak, már a lényegnél vagy, a húr felhangjai a világunk részecskéinek sokaságát adják. A kötélen játszott zene kint a világban eseményekké és kölcsönhatásokká fordítódik le. A kép egyszerre költői és kíméletlenül következetes. Költői, mert a világot dallamként engedi hallani. Következetes, mert minden dallam mögött ott a világlap szigorú kottája, amely megmondja, melyik hang mikor és hogyan szólhat. Ha ezt a kettőt együtt tartjuk, a részecske szó új értelmet kap, nem apró pöttyöt jelent, hanem egy mintázatot, egy tiszta, jól azonosítható és a természet egészével összehangolt rezdülést. Miért különleges a kétdimenziós konformszimmetria, és hogyan tartja kézben a világlap fizikáját? A szögmegőrző átalakítások olyan gazdag rendet adnak, hogy szinte kotta nélkül eljátsszák a darabot, megmondják, kik az alapszereplők, mit tehetnek, és hogyan beszélgethetnek egymással. Képzeld el, hogy egy rugalmas térképet nyújtogatsz. Húzhatod hosszában, összenyomhatod keresztben, de az utcák találkozási szögei maradnak. Ezt hívjuk konformszimmetriának, a helyi szögek megőrződnek, a méretek szabadabban változhatnak. Kétdimenziós felületen, a világlapon ez a szabadság bámulatosan nagy, nem néhány, hanem végtelen sok engedélyezett alakváltoztatás van. Minél több a szimmetria, annál több a következmény, kevesebb a találgatás, több a kényszer. A világlap jegyszedője az energiaáramlást leíró mennyiség, amely úgy viselkedik, mint egy karmester, jelzi, ki mikor szólalhat meg, és meddig tart a szólam. A nőttön növő konform szimmetriák itt egy különleges rendbe állnak össze, amit sokan viraszoró algebrának neveznek. A kvantumos világ viszont kíméletlen könyvelő, ha valahol csalunk a skálázásokkal, megjelenik egy finom eltérés, ezt hívjuk központi töltésnek. Olyan, mint egy rejtett adókulcs, megmutatja, mennyit fizetünk a skálázási szabadságért. És most jön a csavar, ha az egész történet ellentmondásmentesen akar szólni, ennek a rejtett adónak és a húr belső szabadságfokainak tökéletesen ki kell egyenlíteniük egymást. Ebből a könyvelésből bukkan elő az a különös követelmény, hogy a teljes téridő ne legyen akárhány dimenziós, bizonyos családnál 26, egy realisztikusabbnál 10 az a szám, ahol minden szépen összecseng. Mit fog meg konkrétan ez a szimmetria? Először is a szereplők kilétét. Vannak alapszereplők, nevezhetjük őket elsődlegesnek, akik olyanok, mint a dallam főhangjai. Minden más, bonyolultabb rezdülés ezekből épül fel, mintha a kórus többi szólamát a főtéma variációi adnák. Ha tudod, hogyan skálázódik egy elsődleges szereplő, magyarán hogyan reagál a nagyításokra és kicsinyítésekre, akkor már sejted, milyen súlya van a történetben, és melyik másik szereplővel milyen harmóniát alkothat. Másodszor a beszélgetés szabályait. Ha két jelenség nagyon közel kerül egymáshoz a világlapon, a konformrend megengedi, hogy a kettő együttese helyett egy rendezett szereplőlistát írjunk fel. Ez az a trükk, amelyik megmondja, milyen új mintázatok születhetnek a találkozásból, és milyen valószínűséggel. Képzeld el, hogy két süteményrecept találkozik, ahelyett, hogy minden hozzávalót külön-külön számolnál, van egy közös füzet, amelyik felsorolja, milyen süti lesz belőlük és milyen arányban. Ezt a közös füzetet adja a konformszimmetria kijelölt fejezetekkel és szigorú mértékegységekkel. Harmadszor a közös értelem próbáját. Amikor 4 szereplő találkozik, kétféleképp is szétszedheted a beszélgetést párokra. A jó elmélet mindkét bontásban ugyanarra a végszóra jut. Ezt az önmagát megtámasztó logikát hívják sokan bootstrap módszernek, nem kívülről erőltetünk be utasításokat, hanem belülről, a következetességből fakad a válasz. Olyan, mint egy jó rejtvény, akárhonnan indulsz, a végén ugyanazt a megoldást kapod, különben a rejtvény rossz. Negyedszer a környezetvédelmi előírást. Ha a világlapot körbevarjuk, képzeld el, hogy egy hengert vagy egy toroidot csinálunk belőle, a történetnek akkor is hibátlanul kell futnia.
Ez a követelmény meglepően szigorú, kicserélheted a körbefutó irányokat, elforgathatod a szabás mintát, a fizika mégis ugyanazt kell adja. Aki vart már pulóvert, tudja, ha a szemek nem illeszkednek, torzul a minta. Itt sincs pardon, az illeszkedés törvénye kiszűri a félreszabott elméleteket. 5-ször a szereposztó díványt. A kétdimenziós világ külön trükkje, hogy minden helyi jelenséget megfeleltethetsz egy teljes állapotnak, ha egy ponton beoltod a világlapot egy alapszereplővel, az olyan, mintha egy egész zenekart hívnál színpadra. Ez a megfeleltetés elképesztően hasznos, ahelyett, hogy végtelen sok színpadi utasítást írnánk, elég megérteni a főszereplőket és a skálázásukat, a többi rajtuk nő ki. A konform szimmetria tehát nem díszítő elem, hanem teherbíró gerendázat. Megmondja, hogyan nézhet ki a 2-es és a 3-as összefüggés alakja, magyarán milyen formát ölthet 2 vagy 3 szereplő kölcsönös viszonya, és keretek között enged játszani a részletekkel. Ezért szeretjük, mert a bizonytalanság erdejében ösvényt vág. Nem kell mindent egyesével kikísérletezni, a szimmetria a kezünkbe ad egy használati útmutatót. Ha kilógsz belőle, hamis hangot ütsz, a kísérlet, a számítás, a logika jelzi is. Persze a kép nem csak fegyelem, van benne költészet is. A skálázás szabadsága azt üzeni, hogy a világ kicsiben és nagyban ugyanazt a nyelvtant beszéli, legfeljebb más hangfekvésben. Mint amikor ugyanazt a dalt fuvolán és tubán játszod, a hangszín más, de a dallam felismerhető. A világlap felületi fizikája ezt a felismerhetőséget biztosítja, a kicsi és a nagy nem idegenek egymásnak, csak másképp hangsúlyoznak. És van humorérzéke is a természetnek. Ha túl sok önként engednénk meg, konzisztenciahibákat kapnánk, olyan, mint amikor a matek dolgozatban egyszerre akarsz nulla és nem nulla megoldást ugyanarra a sorra. A konformrend nem hagyja, visszakopog, hogy barátom, itt valami nem stimmel. Mi pedig hálásak vagyunk ezért a szigorért, mert nélküle a világlap fizikai története szétesne. A lényeg röviden, kétdimenziós felületen a konform szimmetria olyan erős, hogy a világlap fizikáját nagyrészt egyedül is elviszi a hátán. Kijelöli az alapszereplőket, rögzíti a beszélgetésük formáját, és leszűkíti a lehetséges világokat azokra, amelyek valóban összhangban szólnak. Ha megértjük ezt a szögmegőrző logikát, a húrok története nem ködös misztika többé, hanem egy jól hangolt hangszer, amelynek játékszabályai tiszták, és ettől a muzsika is tisztábban szól. Mit tanítanak a minimálmodellek, és miért sztár az Ising világ? Ha a világlap szabályai túl bőkezűek, elveszünk a lehetőségekben, a minimálmodellek azt mutatják meg, hogyan lehet a legkevesebb alapszereplőből mégis teljes, következetes világot építeni. Képzeld el, hogy egy zenekart kell szervezned, de szigorú keret van, kevés hangszer, mégis gazdag zene. Nem hívhatsz bárkit, mert a hangoknak össze kell csengeniük, különben szétesik a koncert. A kétdimenziós konform felületi fizikában a minimálmodellek pontosan ezt csinálják, a szimmetria könnyű RTL-en könyvelése mellett úgy válogatják meg az alapszereplőket, hogy azok száma véges maradjon, a történet mégis kerek legyen. Nincsenek felesleges szólamok, nincsenek önkényes kiterjesztések, minden hangnak helye és szerepe van. Miért izgalmas ez? Mert a világlap szabadsága egyszerre áldás és kihívás. A konform szimmetria nagyon sok mindent megenged, de nem akármit. Ha túl sok alapszereplőt engedünk be, könnyen ellentmondásba ütközünk, ha túl keveset, elnémul a darab. A minimálmodellek ott találják meg az arany középutat, ahol a szimmetria által diktált, központi könyvelés és az alapszereplők skálázási viselkedése szépen összeér. Magyarul egy szűk, de teljes szereposztás, amelynek minden találkozása előre szabott rend szerint zajlik. Hogyan áll össze ez a rend? Úgy, hogy néhány erős kényszert egyszerre teljesítenek. Először is az alapszereplőknek együtt zárt készletet kell alkotniuk. Ha kettőt közel viszel egymáshoz a világlapon, a találkozásuk nem lökhet ki a készletből, az új mintázatoknak ugyanebből a véges listából kell kijönniük.
Ez a bezártság a stabilitás záloga, mint amikor két fűszer keveréséből nem lesz váratlanul harmadik, ismeretlen fűszer, csak olyan íz, amely a meglévőkből rakható ki. Másodszor a négyszereplős jeleneteknek mindegy, hogyan bontott párokra az egyeztetést, ugyanarra a végeredményre kell jutniuk. Ez az önmagát megtámasztó elv, amit sokan bootstrapnak hívnak, kizárja a zavaros megoldásokat. Olyan, mint egy jó logikai játék, akármelyik úton indulsz el, ha következetes vagy, ugyanoda érsz. Harmadszor, ha a világlapot feltekerjük hengerré vagy gyűrűvé, és körbefuttatjuk rajta a történetet, semmi sem válhat ellentmondásossá. A körbefutás, az eltolás, a cserebere mind ugyanarra a fizikára kell vezessen. Aki kötött más sálat, tudja, ha egy szem hibás, a minta elcsúszik. A minimál modell ott működik, ahol minden szem a helyén marad. Most jöjjön a sztárpélda, az Ising világ, a mágnesesség egyszerű, mégis ravasz modellje a fordulópont közelében. Képzeld el a hűtőmágnesek birodalmát, ahol minden parányi mágneske az egyik vagy a másik irányba áll, amíg hideg van, szeretnek együtt állni, rend van. Amikor melegszik, elkezd kavargani a kép, egyszerre van jelen kisebb-nagyobb szigetnyi rend és káosz. A kritikus hőmérséklet körül a rendszer se nem teljesen rendezett, se nem teljesen szabad, pont a határon billeg. Ezen a pengeilen a jelenség olyan, mintha a világ méretfüggetlen nyelvtant beszélne, kicsiben és nagyban hasonló minták tűnnek fel. Ez az a pont, ahol a kétdimenziós konform felületi fizika egyszerűen remekül érti, mi történik. Az Ising világ minimál modellként viselkedik, kevés, de éles karakterrel dolgozik. 3 alapszereplő bőven elég hozzá. Az első az üres háttér, a néma színpad, ami minden darabhoz kell. A második egy jelvény, amely a helyi mágnesezett céget hordozza, ha ez megszólal, az olyan, mintha a kis mágnesek egy irány felé bólogatnának. A harmadik az energiasűrűség figurája, azt méri, mennyire szeretnek a szomszédok egyetérteni. Ennyi. És mégis ezzel a 3 szólistával a teljes kritikus mágneses történet kottája felírható. Minden találkozásuk, a jelvény, a jelvény energia, és így tovább előre rögzített arányok szerint keveredik, mintha a receptkönyv lapjairól olvasnánk. Mi a varázs? Az, hogy a hiányzó hang trükkje működésbe lép. Bizonyos alapszereplők egyik iránya kvantumos értelemben elnémul, nincs önálló életre kelő variáció. Ez a látszólag kicsi ténykőkemény egyenleteket kényszerít a sok szereplős összefüggésekre, és ettől megoldhatóvá válik a darab. Ezt hívhatjuk a néma szólam proféciájának, ami nem szólalhat meg, az is diktálja a rendet, mert kiharcolja, hogy a többiek hogyan illeszkedjenek egymáshoz. Mit nyerünk ezzel a hétköznapok felől nézve? Például azt, hogy képesek vagyunk pontosan leírni, hogyan nőnek a rendezett szigetek a kritikus pont közelében, hogyan változik az összefüggő területek jellemző mérete, és miként esik szét minden mérhető mennyiség néhány univerzális számmal jellemezhető törvényszerűségre. Ezek a számok nem a vas, a nikkel vagy a kobalt személyi adatai, hanem a szimmetria és a dimenzió kegyetlenül általános ítéletei. Az Ising minimál modell ezért több, mint mágnesjáték, szablon a kritikus jelenségek egész családjára, folyadékok forrásától a gélképződésen át a társadalmi hálózatok peremviselkedéséig bármi ráérezhet erre a mintára. Jó, de hol vannak itt a részecskék? Kérdezhetnéd. A válasz: a világlapon az alapszereplők azok a hangok, amelyekből minden más dallam épül. Ha ismered a 3 Ising szólistát és a közöttük érvényes keverési szabályt, előre megmondhatod, hogyan viselkedik bármelyik mérhető mennyiség a kritikus pont közelében. Mintha egy társasjátékban a kártyalapok száma kevés lenne, de a keverési szabály olyan erős, hogy előre sejted, milyen leosztások jöhetnek. Kevesebb a meglepetés, több az érthető rend. A minimál modellek ezzel együtt nem játékkatonák. Ők a világlap laboratóriumi etalonjai. Ha valahol a természet kritikus, skálázódó viselkedést mutat, gyakran egy ilyen minimál modell hangjait halljuk vissza.
Az izing különösen kedves, mert olyan, mint egy tanulóhegedű, kevés húr, tiszta hang, jól érzékelhető rezonancia. Rajta gyakoroljuk ki, hogyan dolgozik a konformrend, rajta tanuljuk meg, hogyan lesz a véges alapszereplő listából végtelenül sok jelenség. Van ebben szépség és józanság egyszerre. Szépség, mert a kevésből sokat elve mindig művészi, fegyelmezett választásból bőséges muzsika. Józanság, mert elkerüljük az önként, nem engedünk be minden ötletet a színpadra, csak amit a szimmetria és a könyvelés megenged. Így lesz a minimál modell valódi mesterminta. Megmutatja, hogy a természet gyakran nem a maximális bonyolultságot szereti, hanem a maximális következetességet a minimális készlettel. Ha ezt a szemléletet egyszer megérzed, máshol is felismered. A villanófényű jelenségek mögött letisztult kottát sejtesz, és nem ijed meg tőle sem a diák, sem a kutató. A minimál modellek nem azt üzenik, hogy a világ egyszerű, csak azt, hogy az egyszerűségnek van ereje. És ez az erő elég ahhoz, hogy a kritikus mágnes 3 szólistájától eljussunk a kritikus világhoz átlátható szabályokkal, józan ritmussal, felesleges díszítés nélkül. Hogyan szól bele a geometria és a topológia, és miért lesz a forma számológépté? A távolság és a szögvilága, geometria és az összekötött szég, valamint a lyukak száma, topológia, nem díszletek, ezek írják a kottát, amelyhez a húr és a világlap igazodik. Képzeld el a kedvenc bögrédet és egy fánkot. A geometria szerint mások, a bögre pereme, a fal vastagsága, a felület görbülete mind különbözik. A topológia szerint azonban ugyanazok, egy lyuk, semmi több. Ha lassan gyurmázod a bögrét, átolhatod fánká anélkül, hogy elszakadna az anyag, amíg a lyukak száma nem változik, a topológia nem panaszkodik. A húrelméletben ez a különbség kulcs, a világlap rezdüléseit a finom szögek, geometria és a nagybetűs kapcsolódások, topológia együtt szabják meg. És amikor a topológia átveszi a szót, hirtelen olyan mennyiségek bukkannak elő, amelyek meglepően egész számokkal mérhetők. Ekkor érzed, a forma tényleg számológép. Miért szeretjük a csoportokra fűzött modelleket? A válasz a Wes Zumino-Witten történet. Itt a világlap mezői nem akármilyen térben, hanem egy szimmetriát hordozó felületen mozognak, amelyet úgy képzelhetsz el, mint egy táncparkettet, ahol minden lépést a ritmus és a körmozgás szabályoz. A tánc szabályai között van egy különleges, topológiai ízű plusz lépés is, megmondja, hányszor tekered körbe a táncpályát, mielőtt visszaérsz a kiinduló pontra. Ez a körbefutások száma nem folytonosan változik, hanem kattog, mint a kilométeróra, egész értékeket vesz fel. Az eredmény? A világlap sokszor magától kiszámol olyan mennyiségeket, amelyek nem érzékenyek a ráncokra és a finom torzulásokra, csak arra, hogyan hurkolódtál. Mi történik, ha lefaragunk felesleges szimmetriát? Ezt mondja el a hányados konstrukció, fogsz egy gazdag szimmetria világot, és kiveszed belőle a duplán számolt mozdulatokat. Képzeld el, hogy egy táncban az összes forgás mellett van egy külön szabály is arra, hogyan álljon a kalap. Ha a kalapállás minden lépésnél automatikusan következik a forgásból, le is veheted a szabálylistáról. A hányados konstrukció ezt teszi a világlappal, kihúzza a redundanciát. A jutalom gyakran az, hogy egy véges, feszes szereplőgárdát kapsz, ilyen logikával születtek meg a minimális történetek, és így vezet el az óta híres ADE osztályozáshoz. Ez az ADE nem titkos kód, hanem egy bizonyos gráfcsalád neve, amely sokszor felbukkan, jelezve, hogy a mögötte álló rend mélyebb, mint elsőre hinnénk. A geometria ott lép színre a leghatásosabban, ahol a rejtett kiterjedések összegöngyölődnek. Képzeld el, hogy a természetnek van egy pici, finoman hajtogatott gardróbja, amely a mindennapi világ mögött lapul. Ebben a gardróbban a polcok elrendezése, a folyosók ágazása, a pusmogó sarkok száma mind megszabja, milyen dallamokat enged a húrnak. Ezt a szép, bonyolult ruhásszekrényt nevezik sokan kalabi layoutérnek, olyan benső forma, amely egyszerre finoman görbül, mégis őrzi a szimmetriát, amelyre a húrvilág ráhangolódni szeret.
És hogy a hangolás pontos legyen, gyakran kell egy különleges rend, az N=2 szuperszimmetria. Egyszerűen fogalmazva, a rezgések két családja párt alkot, és ez a párosítás síkba húzza a kényes eltéréseket. Mintha két szólam egymást korrigálná intonációban, ettől tisztább a koncert. Mi köze mindennek a számláláshoz? A benső gardrób bizonyos sarokszámai megmondják, hányféle hangszer épülhet a rezgésekből, hány dallamirány engedélyezett, és ez hogyan tér vissza a külső világban mérhető mennyiségekben. Ezek a sarokszámok, akárhogy is nevezzük őket, nem folyamatosan változnak, hanem szilárd egészértékek. A topológia itt könnyű könyvelő, ha egyszer megszámoltad a polcokat és az átjárókat, a zene ettől kezdve ehhez igazodik. Ha a polcok száma megváltozik, az már nem finom hangolás, hanem felújítás. Most lépjünk át a fonások világába. Ha két húr útjai keresztezik egymást, a világlapon úgy tűnik, mintha szálakat fonogatnánk, egyik átcsusszan a másik előtt, majd mögötte, és így tovább. A fonásszabály nem ízlés kérdése, hanem kőkemény következetesség, ugyanúgy kell kijönnie a történetnek, ha balról kerülöd a tükröt, mintha jobbról. Ezt a következetességet sűríti össze egy elegáns egyenlőség, amelyet sokan Young-Baxter képletnek becéznek. Ha ez teljesül, a fonások matematikája magától kvantumcsoportokba szerveződik, amelyek úgy viselkednek, mint egy láthatatlan karmester, mindegy, hogyan bolyongsz a fonatok között, a darab akkor is ugyanarra a végszóra fut. És most jön egy váratlan ajándék, a csomók világa. Ha egy zsinort úgy hurkolsz össze, hogy nem tudod kibogozni vágás nélkül, csomót kaptál. A világlaphoz kapcsolódó topologikus mezőelméletek képesek számszerűen megkülönböztetni a csomókat, adnak egy új lenyomatot, amely nem változik, ha a zsinort gyurmázod, csak akkor, ha tényleg átvágod. Ezek a csomó új lenyomatok, gondolj rájuk mint polinomokra, azaz olyan kifejezésekre, amelyek egész számokból és hatványokból főnek, nem bombonok a történet végén, hanem mély hidak a világlap és a térbeli fonatok világa között. A húrelméletből nézve ez azt üzeni, a kölcsönhatások, a keresztezések és a bekötések rendszere olyan szabályt követ, amely a csomók igazi természetét is érti. Miért jó, ha a topológia diktál? Mert a topológiai mennyiségek fatörzsszerűen stabilak. Nem sérti őket a kisebb gyűrődés, a rezdülés vagy a pontatlan rajz. Ha a világlap történetének egy darabja ilyen mennyiséggé sűrűsödik, a számolásunk kevésbé érzékeny a részletek bizonytalanságára. Ezért mondjuk, hogy a topológia számológép átrakja a törékeny, valószínűséges kérdéseket egy olyan szintre, ahol az eredmények egész számokban és robusztus mintázatokban szólnak. A fizikus fülének ez zene, ha a végeredmény egész, ritkán tévedtél nagyon. Persze a geometria nem ül tétlenül a nézőtéren. A világlap szögmegőrző rendje megköveteli, hogy a belső kiterjedésekben, a gardrób polcai között a görbületek és szimmetriák egyensúlya meglegyen. Ha a görbület túl vad, a kórus hamisítani kezd, ha jól hangolod, a rezgések gazdag, mégis fegyelmezett skálán szólnak. Itt lép elő az N=2 rendje, a két szólam párbeszéde kisimítja a legdurvább eltéréseket, és lehetővé teszi, hogy a világlap képletek nélkül is következetesen zenéljen. A hétköznap felől mindez mit jelent? Hogy a világ bonyolultsága mögött gyakran egyszerű, egész számú könyvelés áll a lyukak száma, a fonás sorrendje, a rejtett polcok elrendezése mind olyan adat, amelyet nem lehet fél centivel állítani, vagy így van, vagy úgy. És ez jó hír. Mert ha a fontos dolgok diszkrétek, akkor a mérés és a számítás kevésbé reszket a részletektől. A húrok története ezért ragaszkodik a geometriához és a topológiához, nem filozófiai szerelem ez, hanem praktikus szövetség. A forma őrzi meg a tartalmat. Zárásként egy mosolygós kép, a konyhaasztalon egy gumiszalvétát húzogatsz, geometria, miközben a szalvétát körbe-körbe hurkolod a csészék között, topológia. A húrelméletben mindkettőt egyszerre kell jól csinálni. Ha csak nyújtott szűkíted, elszakad a minta, ha csak hurkolsz, elvész a ritmus.
Amikor együtt mennek, a világlap nem csak szép lesz, hanem számolni is tud, és a számolás meglepően egész értékekre fut ki. Ez az a pillanat, amikor a forma tényleg számológéppé válik. Mi az a szuperszimmetria, és miért tűnik fel a 10 meg a 11 dimenzió a húrok világában? A természet mintha páros táncot kérne, minden teljes pörgésű szólam mellé odatesz egy félpörgésű párt, és ettől kisimulnak a hamis hangok, ez a szuperszimmetria, és innen nő ki a 10, majd a 11 kiterjedés üzenete. Képzeld el, hogy egy zenekarban a mély és a magas szólamok mindig párban lépnek színre. Ha a basszus túlságosan dörmög, a fuvola ráénekel, és a zúgás eltűnik. A világlap fizikai könyvelése hasonló. A teljes pörgésű szólamokat, hívjuk őket erőhordozóknak, egy félpörgésű társ ellenpontozza, ezek az anyagszerű szereplők. Amikor így párba állnak, a számításokból kivesznek a legvadabb ingadozások, eltűnik az a kellemetlen, instabil hang is, amely a nem szuperszimmetrikus húrváltozatban bajt jelez. A szuperszimmetria tehát nem csillogó kiegészítő, hanem hangológomb, a darab ettől lesz tisztán intonált. Mi köze ennek a 10 kiterjedéshez? A világlap szögmegőrző rendje kőkemény könyvelő. Azt mondja, ha a két szólam páros táncot jár, akkor a kvantumos hullámzás csak akkor nem zúzza szét a szimmetriát, ha a nagyvilág kiterjedéseinek száma pontosan illik a belső szabadságfokokhoz. A nem szuperszimmetrikus húr ezt 26 kiterjedésnél tudja ellentmondás nélkül, a szuperszimmetria bevezetésével a könyvelés új egyensúlyt talál, és a válasz 10. Nem több, nem kevesebb. Elsőre meghökkentő. Igen. De ugyanúgy meghökkentő az is, hogy egy hegedű akkor szól tisztán, ha a húr feszítése és hossza egy keskeny tartományba esik. A fizika itt is hangol. Röviden foglaljuk össze, milyen hangszercsaládokkal dolgozik a szuperszimmetrikus húrvilág. Van egy egyedik típus, ahol nyílt és zárt húrok együtt szerepelnek, és a nyílt húrok végei bizonyos szimmetriaajzatokon élnek. A külső mértékelméleti rendet itt egy különleges, 32-dimenziós, speciális ortogonális csoport biztosítja. Fogjuk fel úgy, mint egy katonás karmestert, aki vigyáz, hogy a kórus minden szólamát azonos ritmusra vágja. Van továbbá két csupán zárt húros testvér, a 2A típus és a 2B típus. A 2A olyan, mint egy kétkezes zongoradarab, ahol a bal és a jobb kéz nem teljesen tükörképek, a belső szólamok eltérően futnak, mégis tökéletesen összejátszanak. A 2B ezzel szemben tükörérzékeny, a bal és a jobb kéz mintha ugyanazt a futamot más hangsúllyal ismételné. E különbség finom, de mély meghatározza, milyen hártyákon, azaz milyen kiterjedésű színpadokon tudnak a nyílt húrok végei megtelepedni, ha majd ilyen színpadokat is behozunk a történetbe. A másik kettő a heterotikus páros. Itt rafinált spórolás történik, a világlap egyik iránya úgy viselkedik, mintha a régi 26 kiterjedésű világból érkezne, a másik viszont a 10 kiterjedésű, szuperszimmetrikus rendet követi. A két irány házassága különösen gazdag külső szimmetriákat enged meg. Két változat létezik, az egyiknél szintén a 32-dimenziós, speciális ortogonális rend a karmester, a másiknál egy még dúsabb, úgynevezett kivételes csoportpár, gyakran E8x E8 néven emlegetik, állítja be a hangszereket. Ezek a csoportnevek ijesztőnek tűnhetnek, de a szerepük hétköznapi, garantálják, hogy a világképben ne bukkanjanak fel önellentmondások, és a tömeg nélküli erőhordozók összhangban szólaljanak meg. Gondolj rájuk úgy, mint egy szigorú kotta szerkesztőre, aki nem engedi, hogy a szólamok összevesztenek. De miért pont ez az 5? Kérdezheted. Mert a szimmetria és a könyvelés itt is spórol. A világlap kvantumos rendjében csak néhány fajta kotta vezet ellentmondás nélkül lejátszható darabhoz. Ezt jelzi az is, hogy az egyedik típusnál egy zseniális trükk, sokan Green-Schwarz ötletként emlegetik, pontosan megmondja, mely külső szimmetriák mellett tűnnek el a legveszélyesebb ellentmondások. Nem ízlés szerint választunk tehát, hanem a következetesség parancsára. A 11 kiterjedés kérdése ennél is érdekesebb fordulat.
Képzeld el, hogy a 2A típusú zárt húrdarab hangolását lassan eltekered. A rendszer egy ponton úgy reagál, mintha felnyílna egy rejtett folyosó, megjelenik egy új, pici, körszerű irány. Ha ezt az irányt még nagyon kicsire tekered, a hang visszaváltozik 10 kiterjedésűnek, ha hagyod, hogy kifújja magát, a világképet 11 kiterjedésűvé válik. Ebben az árnyaltabb képben nem csak húrok szerepelnek, hanem nagyobb színpadok is, vékony membránok és ödimenziós hártyák, amelyek saját rezgésvilágot hordoznak. A rádió nyelvén a hullámsáv bővül. Ezt a tágabb családot sokan emelméletnek hívják, nem mint rejtélyes márkanevet, hanem mint ernyőt, amely alá az 5 szuperszimmetrikus húrváltozat mind befér. Hogyan fér el ugyanaz az 5 változat egyetlen ernyő alatt? A kulcs a kettősségekben rejlik. Van egy T2-ség, amely azt mondja, ha a húr egy körpályán fut, akkor a nagyon kicsi kör és a nagyon nagy kör meglepő módon csereszabatos. Olyan ez, mintha a pici hegedűt és a nagy brácsát ugyanaz a darab azonosnak hallaná, csak más fekvésben. És van egy S2-ség, amely a gyenge és az erős kölcsönhatást állítja párba, amit itt halknak hallasz, egy másik hangszerelésben erősnek tűnhet, és fordítva. Ezek a tükrözések nem tréfák, térképet adnak a számításokhoz ott is, ahol a közvetlen módszerek elakadnának. Amikor a két tükör összeér, egy U2-ségnek becézett, még nagyobb szimmetriarend tűnik elő, ez tartja kézben a teljes családot. Felbukkannak közben új, kézzelfoghatóbb szereplők is, olyan színpadok, amelyekre a nyílt húrok végei leszállhatnak. Ezeket képzelheted vékony, kifeszített vásznaknak a téridőben. Hogy hány kiterjedésű lehet egy ilyen vászon, az attól függ, melyik kottaváltozatot játszod, a 2A típus más vásznakat enged, mint a 2B. A lényeg itt az, hogy a kölcsönhatások egy része többé nem a levegőben történik, hanem ezeken a vásznakon csattan, és ettől a világ képe gazdagabb, szerkezetesebb lesz. A vásznak részletes története külön fejezetet érdemel, most csak annyit jegyezzünk meg, hogy ők adják a híd egy részét az erősebb kölcsönhatások felé. Mit vihet haza mindebből hétköznapi fejjel? 3 dolgot. Először a szuperszimmetria nem divatszó, hanem rendfenntartó. Párba állítja a szereplőket, és ezzel rendet vág a kvantumos sűrű bozótban. Másodszor a 10 és 11 kiterjedés nem extravagancia, hanem a hangolás következménye, mint a hangszer hossza és feszítése. Harmadszor az 5 húrváltozat nem 5 külön vallás, hanem egy nagy család 5 nyelvjárása, amelyeket tükrök és hídak kötnek össze. Ha egy dialektusban nehéz a kérdés, átfordíthatod egy másikba, és hirtelen érthető lesz. És egy mosolygós zárókép. A természet zenetanára néha furcsa utasításokat ír a kottára, 10 szólamnál tiszta, 26-nál recseg, 11. rejtett folyosó nyílik. Mi meg először nézünk nagyot, aztán ráfogjuk a vonót, és kiderül, a darab így szól szépen. A szuperszimmetria nem elvesz a szabadságból, ellenkezőleg. Úgy keretezi a hangokat, hogy végre muzsika legyen a zajból. És amikor a muzsika összeáll, a 10 és a 11 már nem rejtélyes szám, hanem a természet által választott hangnem. Mi az emelmélet, és mit jelentenek az S, T és U2-ségek? Lehet-e ugyanaz a világ több nyelvjárásban, és hogyan mutatják meg a tükrök, hogy a kicsi és a nagy, a halk és az erős valójában rokon? Képzeld el, hogy ugyanazt a dalt 5 féle zenekar játsza. A dallam felismerhető, de a hangszerelés más. A húrvilág 5 nyelvjárása ilyen, eltérő szabályokkal dolgoznak, mégis ugyanarra a dallamra futnak ki. Az emelmélet azt állítja, hogy a háttérben létezik egy tágabb kottakönyv, 11 kiterjedéssel, amely alatt mind az 5 változat egyetlen nagy műrésze. Nem különvallások, hanem egy könyv 5 fejezete. Az emelmélet ehhez nem varázsszót, hanem új szereplőket ad, nem csak parányi húrokat, hanem vékony membránokat és vastagabb hártyákat is, amelyek saját rezgésvilággal bírnak. Miért kellett ez a nagyobb színpad? Mert kiderült, ha a 2A nevű zárt húrváltozatot egyre erősebb kapcsolatra hangolod, mintha felnyílna egy rejtett körirány.
Olyan ez, mint amikor egy összecsukott gyűrűt lassan kiengedsz, a rejtett út kibomlik, és hirtelen 11 irány áll rendelkezésre. Ha visszatekered ezt a körirányt pici méretre, megint 10 kiterjedésű húrvilágot látsz, ha kinyitod, felbukkan az M-kép a membránjaival. Így válik érthetővé, hogy a 10 nem ellensége, a 11-nek ugyanannak a háznak a földszintje és a galériája. És itt lépnek színre a kettősségek, tükrök, amelyek átfordítják a problémákat. Az S-kettősség a gyenge és az erős kapcsolat között húz hidat. Ha egy elmélet halk hangon szól, a tükörben ugyanaz a darab harsányan játszható, és fordítva. Ez fantasztikus praktikum, amit itt nehéz kiszámolni, ott könnyebb. Olyan, mint hegymászásnál az északi és a déli oldal, az egyik meredek és jeges, a másik lankás és száraz, de a csúcs ugyanaz. A T-kettősség a méretek tükre. Ha egy húr körpályán fut, meglepő azonosság áll elő a nagyon kicsi és a nagyon nagy kör között. Mintha a pici hegedű és a nagy brácsa ugyanazt a darabot játszaná, más fogás, mégis azonos dallam. A T-kettősség azt üzeni, hogy a kicsi nem mindig új fizika, gyakran álcázott nagy. Ezzel a trükkel a tér finoman összegöngyölt irányai nem félelmetes labirintusok többé, hanem ismert folyosók, amelyekre átírhatjuk a kérdéseket. Az U-kettősség a nagy egyesítő, amely az S és a T tükörjátékát közös rendszerbe fogja. Nem újabb tükör a falon, inkább tükörterem, akár a kapcsolat erősségén csavarsz, akár a méreten, mindkettő átrendezi a töltések és rezgések egész családját, mégis megmarad az azonosítható minta. A gyakorló fizikus számára ez térkép láthatóvá teszi, mely út vezet át az egyik nyelvjárásból a másikba, és mely mennyiséget maradnak változatlanok az utazás alatt. Rendben, de mit adnak ehhez a membránok és a hártyák? Kérdezheted. A válasz új színpadokat, amelyekre a húrok végei leszállhatnak, és új felületi folyamatokat, amelyek nem férnek be csupán szálakra. Képzeld el a téridőt, mint egy óriási zeneszalont, benne kifeszített vásznakkal. A nyílt húr vége ezekre a vásznakra erősödhet, a kölcsönhatások pedig a vásznak mentén zajlanak le. A vásznak saját feszültséggel és saját rezgéssel bírnak, ha megpendíted őket, külön szólam hallatszik. A húrvilág és az M-világ ezért nem riválisok, a húr a húrhang, a membrán a dobhang, és együtt kerekebb a zenekar. A kettősségek másik ereje, hogy megőrző mennyiségeket rajzolnak ki. Vannak töltések és szálszámok, amelyek nem vesznek el, csak átrendeződnek a tükörképben. Olyan ez, mint amikor egy receptnél a cukor és a liszt mérlege állandó, csak a formát és a sütési időt variálod. Ha a megőrzött mennyiségeket felismered, át tudod követni, hogyan alakul át egy bonyolult konfiguráció egy másik elmélet nyelvére, és biztos lehetsz benne, hogy a végeredmény ugyanazt a fizikai tartalmat hordozza. Van a történetnek egy földközeli tanulsága is, a kettősséget munkamódszer. Amikor valami túl zajos, megkeresed a tükörképet, ahol tisztábban szól. Ha a kölcsönhatás túl erős, átváltasz a csendesebb dialektusra. Ha a tér kicsi iránya bonyolult, elfordítod a tükröt, és nagy iránynak látod. Ez nem öncélú trükközés, hanem takarékosság, ugyanazt a logikát több ablakból nézed, és kiválasztod azt, ahol a részletek nem zavarják össze a lényeget. Egy képpel zárnék, mert ilyenkor marad a legjobban fejben. Képzeld el a világot egy kaleidoszkópként. Forgatod, és mindig új minta bukkan elő. A kövek azonban ugyanazok, és a tükrök is adottak. A húrvilág 5 mintája az egyes állások, az M-elmélet a teljes eszköz. Az S, T és U-kettősségek pedig a tükörszögek, ha jól állítod be őket, a bonyolult minták hirtelen összeállnak, és megérted, hogy a sokféleség mögött egy egyszerű rend munkál. Ez a rend nem veszi el a rejtély ízét, csak eléri, hogy a rejtély érthető dallammá rendeződjön. Kik azok a débrének, és miért szeretjük az ACPER CFT szótárt? A nyílt húrok végei nem a semmiben lebegnek, vékony, kifeszített vásznakon kötnek ki ezek a débrének, és a sok vászon határán egy teljes, gravitáció nélküli világelmélet beszélget a belső, gravitációs térrel.
Képzeld el a téridőt, mint egy óriási koncerttermet, ahol nem csak húrok rezegnek a levegőben, hanem feszített vásznak is lógnak a színpad fölött. A nyílt húr két vége rákapcsolódhat egy ilyen vászonra, nem kóborol akármerre, hanem parkol rajta. Ha a véget oldalirányban szabadon csúsztatod, az a Neumann szabály, ha a véget odaszegezed egy ponthoz a vásznon, az a Dirichlet szabály. Ebből a kétféle viselkedésből nő ki a felismerés, a nyílt húrok világa természetes módon él a Débrénen, mintha a vászon lenne az ő saját kis világuk. Mit visznek magukon ezek a vásznak? Először is erőt és töltést. A Débrén nem puszta állványzat, hanem aktív szereplő, feszültsége van, és olyan töltéseket hordoz, amelyekhez a nyílt húrok végei kapcsolódnak. Másodszor mezők futnak rajtuk. A vászon felületén a nyílt húrok legalapvetőbb rezdülése úgy viselkedik, mint egy mértékmező, magyarul a vásznon saját, belső erőterek futnak, mintha egy kis közösség saját szabályrendszert alkotna. Ha egymásra fektetsz több, egymással párhuzamos vásznat, a nyílt húrok végei közt gazdag szólamok születnek, és egyre összetettebb mértékrend adódik. A vásznak száma, elrendezése és közelsége határozza meg, milyen zenekar szólal meg a felületükön. Van egy finom, mégis döntő trükk, nyitott-zárt megfeleltetés. Egy nyílt húr-hurok folyamata, amikor a húr a saját farkába harap és kört rajzol, a bréneken úgy néz ki, mint egy apró belső rezdülés. Ugyanez kívülről, a levegőben úgy értelmezhető, mintha egy zárt húr repült volna a vászonhoz és cserélt volna információt. Tanulság, a brainfizika és a térbeli gravitáció nem két külön történet, hanem két nézőpont ugyanarra az eseményre. Belül kör, kívül üzenet. Most jön a nagy állítás, a holográfikus szótár. Ha nagyon sok, egymásra fektetett débrént hozol létre, a közös hatásuk mély gödröt válj a téridőben. A gödör belseje nem akármilyen anti-de Sitter-szerű geometriát idéz, amelynek a határán, mintha a koncertterem peremén állnál, egy külön világ él. Ezen a határon pontosan az a mértékelmélet játszik, amely a vásznakon született a nyílt húrokból. Így lesz a megfeleltetés, bent a mély gödörben gravitációs fizika történik, odakint a peremen konform felületi fizika. A kettő ugyanannak a dallamnak két kottája. Ha az egyik oldalon erős a kölcsönhatás, a másikon gyenge, és fordítva. Ezt szeretjük benne, nehéz számítást átfordíthatunk olyan nyelvre, ahol a gép simán lefut. Hogyan olvasod a szótárt a gyakorlatban? A radális irány a gödörben olyan, mint egy hangerőpotméter, befelé haladva egyre mélyebb energiaskálákat látsz a peremvilágban. A bent futó mezők a peremen műveleteknek felelnek meg, ha a bentit megpendíted, odakint hullám indul végig a korrelációk hálóján. A peremen mért összefüggések bent hullámterjedés formájában rajzolódnak ki. Egyik oldalon kísérleti szám, a másikon geometriai útvonal. És akkor a fekete lyukak. A peremvilágban felépíthetsz egy nagyon rendezett, részben védett állapotot a vásznak és a nyílt húrok rezgéseiből. Ezek az állapotok számlálhatók, mint amikor azt mérjük, hány lehetséges módon pakolhatsz könyveket egy polcra úgy, hogy a gerincek megfeleljenek bizonyos színezési szabálynak. Ha ezt a sokféleséget, a mikroállapotok számát okosan összeszámolod, egy bizonyos mennyiséget kapsz, amit hétköznap rendezetlenségnek mondanánk. Most jön a csavar, a gödörben ugyanerre a peremállapotra a belső kép fekete lyukat rajzol a horizonttal. A két mennyiség, a mikroállapotok száma odakint és a horizont mérete odabent összecseng. Fordítva, amit a bréneken, könyveléssel számolsz, az a belső képen geometriává lesz. A fekete lyuk nem elveszi az információt, hanem elrejti sokféle belső elrendezésbe, és a brénszámolás megmutatja, mennyi ez a sokféleség. Mitől hihető ez az egész, és nem csak színes mese? Először is következetességi próbák sora erősíti. Ha a peremvilágban megváltoztatsz egy finom szabályt, a bentieknek is együtt kell mozdulniuk, a számok ezt teszik.
Másodszor, a megfeleltetés sok kísérleti stílusú jelenség viselkedésére ad robusztus mintát, például hogyan csillapodik egy zavarodás egy folyadékszerű rendszerben, vagy miként alakul a vezetőképesség, ha a részecskék erősen hatnak egymásra. A peremvilágban ez mértékelmélet, a belsőben hullám a bödörben, a grafikon mégis ugyanazt a görbét rajzolja. A débrének másik ajándéka, hogy kézzelfoghatóvá teszik a részecskék származását. A vásznon mozgó nyílt húrok legalapvetőbb rezgése egy mértékmező, a magasabb rezgések anyagszerű szólamok. A vásznak közötti távolságok felismerhetők a részecskék tömegeként, ha közelebb tolod a vásznakat, könnyebbek lesznek a köztes rezgések, ha eltávolítod, nehezebbek. A geometria és a részecskevilág így készfog, nem elvontan, hanem pofonegyszerű képpel. És egy játékos, mégis mély kép a végére. Képzeld el, hogy könyvtárban ülsz. A belső terem a bödör, csendes, magas, telepolcokkal, ez a gravitációs leírás. A körfolyosón a könyvtárosok halkan suttognak és könyveket cserélnek, ez a peremvilág mértékelmélete. Ha egy könyvet megmozdítasz a folyosón, a bentiek polcrendje is rendeződik kicsit, ha bent átírod a katalógust, a folyosón más sorrendben adják kézről kézre a köteteket. Ugyanarról a tudásról van szó, két nézőpontból. A débrén a polc, a nyílt húra könyv, a zárt húra kézmozdulata levegőben, a megfeleltetés pedig a katalógus nyelve, amely mindkét oldalon érthető. A tanulság közérthetően a débrének nem mellékszereplők, hanem a hídpillér, amely összeköti a felületi, mértékelméleti világot a belső, gravitációs geometriával. Az ACS per CFT pedig nem bűvésztrükk, hanem két jól megírt használati útmutató ugyanahoz a géphez, ha az egyik oldalon beszorul egy csavar, a másik kézikönyvben megtalálod a hozzáférhető panelt. Ettől lesz a húrok zenéje nem csak szép, hanem hasznos is, fordítóként dolgozik erős és gyenge, kicsi és nagy, részecske és geometria között, és a fordítás pontos. Hol keressük a valódi vákuumot, és mit jelent ez a húrok nyelvén? A vákuum nem üresség, hanem a világ alaphangja, az a háttér, amelyen minden rezdülés játszódik, ha ez az alaphang megváltozik, a teljes zenekar másként szól. Kezdjük egy hétköznapi képpel. Ha egy hegedűt lejjebb hangolsz, ugyanaz a dallam komorabb lesz, ha feljebb húzod a húrokat, fényesebb fényt kap. A fizikus, amikor vákuumot mond, pontosan erről beszél, milyen az a háttér, amelyen a világunk zajlik. A húrok világában ez a háttér sokrétegű. Van benne a nagy téridő, amelyben élünk. Vannak a rejtett, összegöngyölt irányok, mint polcok egy titkos gardróbban. És vannak a vásznak a débrének, amelyeken a nyílt húrok végei laknak. A valódi vákuum az a teljes beállítás, ahol minden együtt nyugszik, a nagy tér, a rejtett polcok és a vásznak is. Miért nehéz ezt kiválasztani? Mert a húrok szabadsága bőkezű. Sokféle gardrób elrendezés engedélyezett, és a vásznak is sokféleképp feszülhetnek ki. Első ránézésre rengeteg jó alaphang adódik. A gond ott kezdődik, amikor a kvantumos hullámzás és a következetességi szimmetriák beleszólnak, egy csomó jelölt kiesik, mások összeolvadnak, és van, hogy a szépnek vélt háttérről kiderül, instabil. A keresés tehát nem egyszerű lista, inkább hangolási folyamat, húzol a kulcson, meghallgatod, csavarod tovább. Hogyan lehet rendszerezni ezt a hangolást? Az egyik út a húrtérelmélet, úgy tekintünk a húrokra, mint egy teljes hangszercsaládra, amelyből nem csak egy-egy darabot, hanem az összes lehetséges dallamot együtt akarjuk leírni. Itt a mező már nem pontszerű részecskéhez kötődik, hanem teljes húrkonfigurációkhoz. A vákuum ebben a nyelvben nem más, mint a legmélyebb, állandósult dallam, egy olyan alaphang, amely körül a kis rezgések értelmezhetőek. Ha új alaphangot találsz, például olyat, amelyik egy débrén állványzaton ül, az a húrtérelméletben megoldásként jelenik meg. Ezek a megoldások olykor meglepő dolgokat árulnak el, például, hogy bizonyos, korábban zavaró, instabil hang, a hamis felhang valójában azt jelzi, hogy rossz hangszerállványon próbáltunk játszani, és a rendszer magától leszáll róla egy nyugodtabb alaphangba.
Ezt a folyamatot sokan lecsengésként írják le, a feszült vásznak feloldódnak, és egy nyugalmasabb beállítás marad. Az árt húrok világa még rafináltabb, ott a teljes húrtér alaphelyzete nem polinomiális szabállyal írható le, magyarul a kölcsönhatások nem állnak meg 3-4 jegynél, hanem egész skálák összegeként jelennek meg. Ez ijesztően hangzik, de a tanulság egyszerű, az alafang megtalálásához nem elég egyetlen rövid recept, türelmes, rétegről rétegre épülő leírás kell. Miért emlegetnek kétdimenziós gravitációt és mátrix modelleket a húrok kapujában? Mert van egy zseniális kerülőút a nem perturbatív, azaz nem kisrezgéses kérdésekhez. Ha a világlapok összes lehetséges alakját akarjuk összeszámolni, nem csak sima hártyákat, hanem fodros, többlyukú felületeket is, az közvetlenül nehéz. A trükk az, hogy a felületeket diszkrét hálóként is elképzelhetjük, mintha gyufaszálakból ragasztanánk össze a hártyát. Ez az apró háromszögekből rakott mozaik átfordítható egy nagy mátrixokból álló feladatra, ahol a véletlenszerűséget fogjuk vallatóra. Ha jól állítjuk a gombokat, az összegzés egy lépésben megeszi a végtelen sok felületet. Ebből az következik, hogy bizonyos egyszerűbb húrvilágoknál pontosan megmondható, mi a helyes alafang. Nem mindenre érvényes ez a mese, de ahol működik, aranyat ér, láthatóvá teszi, hogyan kapcsol át a rendszer egyik vákuumból a másikba. Miért került be a történetbe a topologikus megközelítés? Mert a forma sokszor stabilabb, mint a részletek. Topologikus, azaz lyukszámláló módszerek ott villognak, ahol a finom geometriai ráncok nem lényegesek, csak az, hogyan hurkolódnak a szálak. Ilyenkor a vákuumkeresés egyszerűsödik, egész számú könyvelés dönt. E módszerek bónusza, hogy hidat vernek a húrok és a tiszta matematika között, ami a fizikusnak vákuum, a geometriának sokszor megmaradó szám. És ha egy szám megmarad, arra lehet építeni. Mit tanít a szuperszimmetrikus mértékelméletek földi leckéje? A Seiberg-Witteni történet azt mutatja meg, hogy egy gazdagon szimmetrikus, de a hétköznapnál jóval kezelhetőbb mértékelméletben hogyan járják át egymást a gyenge és erős kapcsolatok. A spektrum bizonyos különleges, védett szereplői végigkövethetők, és térképet rajzolnak, hol stabil egy alafang, hol törik meg, hol tűnik fel új mintázat. Ez nem díszlet a húrelmélethez, hanem munkakönyv, ugyanezek az ötletek, védett állapotok, kettősségek, görbékkel kódolt energialejtők segítenek megérteni, hogyan rendeződhetnek át a húrvákuumok is. Mintha egy könnyebben kezelhető hegyen gyakorolnánk a hágóvágást, mielőtt neki megyünk a Himalájának. Hol jönnek a képbe a débrének és az emelmélet? Ott, ahol az alafanghoz színpadot is kell választani. A vásznak feszültsége, töltése és elrendezése közvetlenül befolyásolja, milyen mértékvilág születik a felületükön. Sok vászon együtt már meghajlítja a környező teret, egy mély, anti-de Sitter-szerű odútvály, amelynek a peremén egy saját jogon létező, gravitáció nélküli világ él. Ha ezen a peremen kottát olvasol, azaz számolod a korrelációk mintázatát, a bentiek geometriává fordítják. Ezzel a szótárral a vákuumkeresés két oldalról is végezhető, vagy belül a geometria és a vásznak nyelvén, vagy kívül a perem mértékelméleti beszédén. A jó vákuum az, ahol a két oldal kottája összevág. Jó, de miből tudjuk, hogy tényleg jó vákuumot találtunk? 3 próba segít. Stabilitás, ha kicsit megbököd a rendszert, visszarendeződik-e? A rossz alafang elfut valamerre, a jó megőrzi magát. Könyvelés, passzolnak-e a megmaradó mennyiségek, töltések, szimmetriák mindkét nézőpontból? Ha a peremen bizonyos, védett mintázatok jelennek meg, a belső geometria is ugyanazt kell mutassa. Gazdaságosság, mennyire takarékos a leírás? Ha túl sok önkényes paraméter kell, gyanús, hogy nem a természet által kedvelt hangnemet fogtuk meg. Vannak-e zsákutcák és meglepetések? Persze. Néha egy ígéretes gardrób elrendezésről kiderül, hogy finom rezgéseknél szétesik. Néha egy szimpatikus vászonkombinációhoz nem találunk következetes peremkottát.
Van, hogy a gyenge erős tükör azt üzeni, amit itt simára számoltunk, ott valójában vihar. Ezek nem kudarctörténetek, hanem jelzőtáblák, keskenyítik az utat, és közelebb visznek ahhoz az alaphanghoz, amelyen tényleg tisztán szól a zenekar. Mit jelent mindez a hétköznapi észjárás számára? Azt, hogy a semmi nem semmi. A vákuum az a rejtett beállítás, amely észrevétlenül szabja meg, milyen részecskék lehetnek, hogyan találkozhatnak, és milyen erővel hatnak. A húrelmélet a világlap szigorával, a vásznak színpadával, a kettősségek tükreivel eszközt ad, hogy ezt a beállítást ne ízlésre válasszuk, hanem kikövetkeztessük. Nem biztos, hogy egyetlen végső alaphang létezik, lehet, hogy több hang nem is koherens. De az már most látszik, amelyik hang valóban természetes, az több nézőpontból is ugyanazt a dalt játsza. Egy záró, kézzelfogható kép. Képzeld el, hogy egy rádiót finom hangolsz. Ugyanaz a műsor több helyen is bejön, de az egyik frekvencián zizeg, a másikon tiszta. A húrok világa tele van ilyen állomásokkal. A jó vákuum az, ahol a zene nem torzul, a világlap kottája, a húrtér megoldása, a vásznak geometriája és a perem mértékelméleti hullámai ugyanarra a frekvenciára állnak. Ha ezt a hangot megtaláljuk, nem csak egy elvont rejtvényt oldunk meg, jobb térképünk lesz a valóság mély rétegeihez. És ahol jó a térkép, ott könnyebb tájékozódni, legyen szó fekete lyukról, korai világról, vagy a részecskék csendes, mégis dallamos mindennapjairól. Köszönöm, hogy velem tartottál, és együtt végig gondoltuk, hogyan áll össze a világ dallama a húrok, brének, terek és szimmetriák játékából. Ha marad benned kérdés, írd meg kommentben, melyik hasonlat működött a legjobban, hol volt homályos a kép, mire térjünk vissza részletesebben. Szeretek beszélgetni a közösséggel, mert a jó kérdések viszik előre a megértést. Ha fontosnak érzed, amit itt csinálunk, és szívesen látnál kulisszák mögötti jegyzeteket, szavazásokat és extra magyarázatokat, csatlakozhatsz csatornatabnak is, ez közvetlenül támogatja a munkát, és segít abban, hogy még alaposabban készülhessenek az anyagok. Iratkozz fel, és koppints a harang ikonra, hogy ne maradj le az új epizódokról. Nézz körül a korábbi adások között is, találsz köztük könnyedebb bevezetőket és mélyebb merüléseket, fizikától a kozmológiáig mindegyik ugyanazzal a kíváncsi, érthető szemlélettel készült. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.